széllel szemben nem lehet, a szokásos. És elhitetjük velük, hogy ez így is van, ez tudják olyan, mint reggel a rádió bemondja a horoszkópot, hogy a mai napra mire számíthat. És akkor az ember úgy el is hiszi ezt, ha azt mondják, hogy rossz napod lesz, akkor rossz napod lesz. Azt mondják, jó napod lesz, akkor jó napod lesz. Emberek, mi magunk szabályozzuk önmagunkat. Nem tudom, hogy hát nem sokan vettek valószínű részt benne, de biztos láthatták akár a YouTube-on, akár a tévébe is levetítették, hogy itt a szomszédos országban, Romániában hogy bukott meg a rendszer. Mindenki azt mondja, hogy ott a hetek, hónapokon keresztül folyt a harc, és úgy történt meg a rendszerváltás, nem. Ott a rendszer körülbelül másfél perc alatt bukott meg. Lehet, hogy majd egy minket fölteszek a honlapomra, hogy megnézzék, miről beszélek, és meg fogják érteni. Az a jól felépített szekuritási rendszer az évtizedeken keresztül megdönthetetlennek tűnő rendszer körülbelül másfél perc alatt semmivé foszlott. Amikor kellő mennyiségű ember, az most nem menjünk abba vele, hogy ki indított el, milyen céllal, és hová fajult, az egy másik dolog, az egy hosszú történet. De maga a rendszer másfél perc alatt megbukott, amikor a diktátor kiállt oda az erkélyre, és valaki ott a tömegbe kimerte mondani azt, amit senki évtizedeken keresztül nem mert kimondani, hogy elég volt, ennyi. És az az egy ember, amikor ezt kimondta, akkor még 10 ember kimondta, hogy elég volt. És amikor azt a 10 ember kimondta, akkor még 1000 ember kimondta, és 100 000 ember egyszerre kimondta, hogy elég volt. És tessenek ezt, ennyit érdemes az egész videófilmből megnézni, ahogy a diktátor megcsuklott. Tehát ott így állt így mikrofonnal, és megcsuklott. Elég volt! Elég volt! Elég volt! Elég volt! Ezt tovább nem hagyjuk, és nem tűrjük. Nem tűrjük, hogy számok legyünk. Önöknek, mindannyiuknak van egy száma. Tudja, mi az ön száma? Nem. Akkor nulla lenne a tartozása. Az ön száma ott van a kölcsönszerződésén. Tehát mindannyian felírhatjuk a homlokunkra holnapra a kölcsönszerződésünk számát. Kérdezzük meg, hogy mit akarnak. Be akarják tetováltatni a karunkba a kölcsönszerződésünk számát? Nem akarom tetováltatni. Esetleg igényt tartanak a fölvesésre? Mit akarnak? Nem akarnak tárgyalni. Mi csak kérdezni szeretnénk. Nem állítani, mi csak kérdezni. Pénzügyi jogok biztos, amikor lejött, nem tudom, tegnap mondtam-e, azért nem akarnak tárgyalni, nem mernek, mert az első kérdésre nem fognak tudni választ adni. Mert megkérdeznénk azt, hogy tisztelt bankár urak, a kölcsön összegét névértéken rendelkezésre kell-e bocsátani? Kérdezzük meg Felcsútit. Tisztelt Felcsúti úr! A kölcsön összegét rendelkezésre kell-e bocsátani? Nem? Mióta? Mióta nem kell? Mióta nevezhetünk valami kölcsönnek, amit vissza kell adni a törvény szerint, nem megfizetni, hanem visszafizetni. Tessenek megnézni a törvénybe, hogy van leírva. A kölcsön összegét a szerződés szerint kell visszafizetni. Nem lehet, nem jó lenne, kell. Mit csinálni? Visszafizetni. Visszafizetni csak azt lehet, amit megkapott. Erre jöhet rá a kamat. A törvény szerint a kamat kell, hogy fedezze a hitelező hasznát és a kockázatát is egyben.
Szóval rengeteg kérdést fel tudnánk tenni, de mi csak néhány kérdést tennénk fel. Mondjuk egy 3, maximum 5 kérdést szeretnék feltenni a bankár uraknak, a bankszövetség képviselőinek, Dr. Polc Péter legfőbb ügyész úrnak, és akkor a politikusokról nem is beszélünk. Ővelük majd később. Viszi a pénzt a Bajosz főtitkára a svájci frankot. Addig jó, míg tudunk nevetni. Addig jó, míg itt vagyunk együtt. Ismerettségek és barátságok fognak itt születni az elkövetkezendő napokban. És ha elérkezik az idő, mert el fog érkezni, akkor tudjuk mindannyian, hogy hol a helyünk. Igen, azt mondja a Bajosz főtitkára, hogy elment a pénzéért, mert ő még nem kapta meg, mert az ő szerződésében pontosan ez van leírva, hogy a bank X napon belül X összegű devizát rendelkezésére bocsát. Ezt leírta, és azt mondják, hogy itt forintban ezt oda is adták. Hát, én önöknek felkínálok, bár tegnap mondtam, hogy alkoholit nem, de én önöknek felkínálok fejenként 1 liter bort, amit 1 liter vízben én odaadok. És utána a rendőrurak megszondáztathatják önöket. Biztos, hogy nem lesz belőle probléma, tehát így adták ide nekünk is azt, amit ők követelnek. És hogyan követelnek? Hogy követelik? Keresztül gázolnak családokon, gyermekeken, öregeken, és minden, ami emberi, embertelen módon követelik, és behajtják. Úgy hajtják be, hogy zaklatják az embereket. Úgy hajtják be, hogy öngyilkosságra taszítják az embereket. Gyilkosok, nemzetgyilkosok, és úgy néz ki, hogy meg akarják úszni. Hát ez nem kevés, sok minden megúsztak itt az elmúlt 2 évtized alatt. Hát ez az egy, amit már nem fognak megúszni.